Hogy spóroltunk 15 millió forint adóhiányt és adóbírságot egy újonnan érkező ügyfelünknek? A történet úgy kezdődött, hogy ez az ügyfél kapott egy NAV adategyeztetési eljárást. És ez az adategyeztetési eljárás befordult egy jogkövetési vizsgálatba. Az adózó és a könyvelője sodródott az árral, nem igazán figyeltek oda a részletekre, pedig ott voltak már az árulkodó jelek, hogy mire pályázik az adóhivatal. Minden dokumentumot rendelkezésre bocsátottak az adóhivatalnak, és nem éltek az önellenőrzés lehetőségével. Lezáródott ez a jogkövetési vizsgálat, és egyszer csak megkapták a jegyzőkönyvet. A jegyzőkönyvben 23 millió forintnyi adó hiány és késedelmi pótlék volt összességében, és ekkor keresett meg minket egy szerencsés véletlen folytán ez a kedves adózó, hogy úgy érzi, hogy neki szüksége van olyan tanácsadóra, aki nem azt fogja mondani, hogy hát így jártál és fizesd be, hanem hogy mit lehet még ezzel kezdeni. Bizony, ott a könyvelő azt mondta, hogy hát igen, nem volt megfelelő mennyiségű beszerzésed, ez a fejlesztési tartalék jogos, hogy meg kell fizesd az adóhivatal számára, ez van, fizesd be. Az első gondolatunk az volt, hogy oké, itt van egy megállapítás az adóhivatal részéről, de mi is az eleje a történetnek? Miért nem volt kezelve a fejlesztési tartalék? Nagyon sok olyan beszerzést megtaláltunk, amit bizony tárgyi eszközként lehetett volna máshogy kezelni, mert fel lehetett volna vele szemben oldani a fejlesztési tartalékot. Megcsináltuk ezeket az önellenőrzéseket, az adóhivatali revízióval egyeztettünk, ők is engedélyezték, hogy ezt beadjuk, és természetesen elkészítettük ennek megfelelően a 3 oszlopos mérleget is, hiszen így módosult az elmúlt évekre vonatkozóan a fejlesztési tartalék. Mindent beadtunk, és az új jegyzőkönyvben már csak 8,5 millió forint szerepelt a 23 millió helyett.